Az ez alá a videó alá érkezett kommentekre a következő kérdezfellek videóban kapjatok meg a választ. Ez egy nagyon vicces pillanat volt, mert feloldom az iPad-et, iPhone 5-ön van olyan olvasó? Nincs 5-estől van. Köszi szépen. Srácok? Mennyiért dolgoztok? Jó kommentelők, kedvesek, kisegítik egymást, ilyenből kéne több. Ezt a videót milyen iPhone-nal vetted fel? Több dolog. Az egyik, az iPhone-nal, az teljes hasonlás, nem vétoldalék. Nagyobb probléma, kérdőjel. Ha elfelejtitek a mondat végre odadobni a kérdőjelet, akkor utána már nem kell. Tehát ez egy ilyen unnecessary dolog, amivel csak csesztetitek önmagatokat és másokat is. Tehát anyám kérdezi, hogy az 5C jó-e? Szia anya! GTA Gamer Szer 2, ne szidd az iPhone S-et, nem 2015-ös, hanem 16-os. Én nem tudtam, hogy ez szidásnak számít, mert nem tudtam, hogy az egy negatív kijelentés, ha én azt mondom, hogy egy évvel előbb jött ki. Tehát ez olyan, mintha azt mondták nekem, hogy ó, Balázs, emlékszem, te 97-es vagy, ugye? Én meg így instant besértődnék rajta, felrobbannának az erek a homlokomon, és ott helybe elvéreznék. Bálint, kreatív egyessel nevében, I like it. Szia, te megvetted a San Andreast, vagy letöltötted? Na, és mostantól nem szeretlek. Értem, tudom, lehet jailbreakelni, és akkor le lehet tölteni ilyen alkalmazásokat, mint fizetős cuccok, meg hasonlók. Na most én nem élek ilyen szerekkel. Személy szerint nem szeretem ezt a feltételezést sem, hogy én nem veszek meg valamit. Én megvettem a San Andreast, csak úgy, mint a Vice City-t és a GTA 3-at a 12 eurós bundle-ben egyébként, valamint megvettem a Geekbench 3-at és a Geekbench 4-et is, hogyha esetleg valakiben felmerült, hogy a tesztjeimet azokkal csinálom az iPhone-on. Igen, ezeket mind megvettem. Valaki tudna belinkelni iPhone 4-es fehér telót, csak is újat? Nagyon kéne, és kb. 50 000 forint. Na most a édes egyetlen csillagvirágzatom, tehát a Google-t már feltalálták, de mondok jobbat, van, aki rajtam kívül, és pont erre gondolt, szóval Google ilyen kérdésekkel. Tehát jó, hogy nem odajössz a kommentbe és megkérdez, hogy te hallod, holnap milyen idő lesz, és akkor én szépen fölmegyek neked időképre, megnézem, és utána leírom neked kommentbe, válaszba. Hát anyát kínja. Mert ez most nem csak felé irányul, hanem az összes ember felé, aki hülye kérdéseket tesz föl nekem. Tehát ezeken triviális kérdések. Keressél rá! Gálmárk, ügyes vagy, megint elmondhatod magadról, hogy képes voltál úgy létrehozni egy videót, hogy nem hagytad ki belőle az oltári nagy baromságaidat. Szóval szerint az iPad mini 4 és az iPad Air egyszer éltek ki. Mondom a vicces részét, mondom. Az oltárain egy baromság, mint fogalom, nálad igen alacsonyan kezdődik. Tehát elrontottam a videóban, rosszul mondtam, hogy melyik hónapban, melyik évben lett kiadva. Ugyanis az iPad mini 4 az 2015-ben lett bejelentve tavasszal a nagy iPad Pro-val, jól emlékszem, igen. Ez igazából igen mellé ment, bocsánatot kérek, én csak azért mertem én ezt így kijelenteni, mivel egy annyira jelentéktelen információnak tartottam, hogy ez borzasztó. De most viccen kívül. Tehát az a sok minden közül, ami a szobámban van például, jó, hogy abban nem közből, hogy a fal fehér. iPad Air 2 alá kaptam egy olyan kommentet, hogy nekem van. Kit érdekel? Gondolom iPhone-od van. Kimaradt egy E betű, és igen, iPhone-om van. Így van, iPhone-om van. Most is azzal veszek, jóló. Nekem iPhone SM van. Kit érdekel? Hájé, írja, te egy kibaszott iPhone buzi vagy. Megesik, hogy van benne igazság, de akkor se szép ilyeneket írni, na hát hagyjon meg az összes befőttöd. Tibi25, visszatértünk hozzád, ugye, aki írt, hogy milyen szar a telefon, mert hogy ugye kevés a specifikációja a többi telefonhoz képest. Jön a válasz Skyderino-tól, figyelem! Én csak annyit fűznék hozzá, hogy igaz, hogy 2 mag meg 1 giga, de a piacon lévő telefonok jó nagy részét még így is leveri. És akkor ilyenkor élővesz a napszemüvegét, így leereszkedik a szemére. Turcsán Zoltán, a Samsung mióta csinálja a reklámokat, amiben szídja az Apple-t? 2 darab síros smiley eye. Szerintem mióta léteznek, tehát itt van egy, például csak egy, tessék. Hold on. Are you watching all of this on one of those old iTablet thingies? Samsung Galaxy Tab S2, the screen worthy of the things you love. Ja, és ha ránéz egy S6-ra és S7-re, egyből feltűnik, hogy le van hajlítva a hátulja.
Már aki kifejezetten otthon van a telefonokban. Én speciál, aki igen, én nekem feltűnik. Anyám szerinted meg tudja mondani, mi a különbség közöttük? Hát nem éppen. Az emberiség 90%-a meg tudja? Hát nem épp. Itt kezdődnek a problémák, és annyi a közös tulajdonság a Samsungok között, az egyes termékek között, a Sonic között, mint az iPhone-ok között. Következő mondat, és kurvára nem tud többet az iPhone 7 kamerája, meg sokkal rosszabb, mint az S7. És 2 darab síros smiley. Szóval köszönjük Zoli a részvételt. Következőként egy Yazoo 272. El ne élvez már XD. Még ha egy 1080 lenne, lol, de nem bírom felfogni, minek vesz valaki 2016-ban 760-at? Nem hagyhattam ki. De nem is tudtam kihagyni. Tehát, kommenter, best commenter ever. Megkapod a napi díjunkat. Te is oda plecsnit a helyedre. Talán mert 2013-ban vettem. A Windows 7 újratelepítés videó alatt kaptam meg a legszívhez szólóbb kommentet. Szegény srácot mennyi hülye kérdésére választják el. Laci, te nem tudod elképzelni, hogy mennyi hülye kérdésre választanak el engem. Örülök, hogy te is átlátod a helyzetet, meg hogy te is egy kicsit bullshitesnek érzed, de te nem tudod elképzelni, hogy én min megyek itt keresztül, miközben válaszolok azokra a kérdésekre, hogy a drivereket honnan tudom letölteni? Kellene egy olyan gomba billentyűzetemre, amit ha megnyomok, akkor így Google barátod Enter. Tehát komolyan mondom, megcsinálom. Programozom. By the way, Turcsán Zoli nem gondolta át a dolgot, miután engem brutálisan berosztolt. Még fontosnak tartotta, hogy odaszúrjon 2 olyan kommentet, amik nagyon megütötték a szívemet. Kérem szépen, személy szerint. Ja, amúgy grat 3000 feliratkozóhoz. Ez kedves volt. Majd jön, ami megfordítja a hangulatot. 3 éve csak összejött. Azért, mert a csatornámon 3 éve vannak videók. Azt nem azt jelenti, hogy én 3 éve gyűjtöm a feliratkozókat és hasonlók. Én 3 éve csinálok videókat. A feliratkozó gyűjtés egyébként az körülbelül 1 éve indult el, és a brutális feliratkozó szerzés pedig a nyár elején. Most meg nem mondom, hogy ez a komment pontosan mikor érkezett. A lényeg az, hogy a 3000 feliratkozós mércétől kezdve nem kellett eltenni egy hétnek, és már 3300-an vagyunk. Egy kicsit gyorsabban növekedünk, mint Oklahoma, tehát brutál. Fade Ricci, Fade-ből tudjátok, hogy egy edgy gyerek. Figyelem, parapezett! Kijött az iPhone 7. És 5000 forint annak, aki megmondja, hogy mi a tetves. Nekem a kedvencem az, amikor felhozja, hogy a Samsung jött egy vezeték nélküli fülhallgató ötlettel. De könyörgöm! Az csak egy lehetőség, és ha otthon vagy, nem tudod egyszerre tölteni a telefont és zenét hallgatni. De meg a 2 hangszóró könyörgöm. Használja valaki. Na most mondom a vicces részét a dolognak. Gyakorlatilag elkezdek beszélni, ez az egész poén. Ő fölhozza, hogy a Samsung jött a vezeték nélküli fülhallgató ötlettel. Hadd mondjak valamit, amire azt mondott te, hogy de könyörgöm, az csak egy lehetőség. A vezeték nélküli fülhallgató is csak egy lehetőség az iPhone 7-nél, mivel az iPhone 7 megkapsz egy dongle-t, amivel tudsz 3,5-ös jacket bedugni a telefonba, vagy be tudod dugni a lightningos fülhallgatódat is a telefonba. A vezeték nélküli fülhallgató az nem egy kötelező dolog az iPhone 7-nél sem. Nem tudjuk egyszerre tölteni és zenét hallgatni. Ez így van, mint ahogyan a videóban is említem. Illetve van rá lehetőség, egyébként van egy olyan adapter, ami ketté osztja a Lightningot, csak így zárójelben megjegyzem. By the way, meg egy olyan, ami egy Lightning és egy jacket csinál a telefon aljára, hogyha nagyon szeretnéd. Vannak olyan tokok, aminek van utána egy Lightning és egy jack bemenete, tehát el vagy látva mindenféle jósággal. Ja, és a vége, a 2 hangszóró könyörgöm használja valaki. Következő videománia. Ezt nem csinálod meg tableten, de Android X86-tal. What the fuck? Ezt konkrétan nem tudom, hogy mire írta, meg úgy konkrétan ennek mi a célja. Tehát Kuni 0169. Értem én, mire gondol. Igen, jobb képet csinál az új iPhone, lassan már a valóságtól is jobbat. Több problémám van ezzel. Az egyik, hogy az iPhone miatt megkapod az avardónkat. Gratulálok, legközelebb is hasonló szerencsét. A másik, a valóságnál is jobbat, nem a valóságtól is jobbat. Ez nagyon gyakori nyelvfaj tévesztés egyébként, úgyhogy erre jó lesz figyelni a jövőben, hogyha szeretnél helyesen írni. Illetve az utolsó megjegyzésem az az, hogy ha valamit cinikusan írsz úgy, hogy sok-sok pontot írsz mögé, plusz még elé is írsz pontokat, azzal nem érsz el mást, mint az, hogy sokkal kevesebb hangot adsz magadnak, sokkal kevésbé fogják úgymond komolyan venni azt, amit írsz. Babirák Bence, tetszik a neved betűrím, oké, hogy van átalakító van,
De ha elhagyod, vagy töltöd a telefont, akkor már nem tudod használni egyik headsetet sem. Ez így nem igaz, ugyanis a vezeték nélküli headseteket tudod használni, tudom nem erre gondoltál, hanem a dugós, a 3,5-ös jackes fülesekre. Ez így van, ha töltöd, akkor nem tudod használni. Egyébként van átalakító, de ha elhagyod, akkor nem tudom. Mi van, hogyha elhagyod a telefonodat, akkor meg nem is tudod használni a fülhallgatóidat, na erre mit lépsz? Tehát miért feltételezi mindenki azt, hogy ez olyan easy elhagyni? Tehát a füleset is el tudod akkor hagyni, és akkor már nincs is értelme a kis dongölnek, tehát akkor azt is elhagyhatod nyugodtan. Sanyika 1994, úristen, milyen az újad ember. Az évek során egyre dagadtabb egyébként, egyébként hosszú, tövigvágott köröm, viszont a fehérbőr, nem tudom mire gondolsz. Ezt a kommentet a 15 000 forintos gamer laptop alá kaptam. Ha ezek a játékok nem futnak el, akkor egy szar. Figyelem, kommentelő 2.0 viszi a primet, mondja, akinek a csé 1.6 laggol. Ezt se fogod tudni kifizetni. A szóviccek királyaival vagyunk körülvéve, figyelj, a válasz az pedig ismételten csak csodás. Mert csóró vagy? Beszéld be magadnak, milyen jó Apple, és vegyél egy Sony Ericsson K800, sem volt jack csatlakozója 2000-ben. Ja, kijelző, QHD kijelző kocka gyerek. Ezt a kijelzős dolgot nem tudtuk értelmezni, viszont a Sony Ericsson dolgon nagyot röhögtünk. Tóth Vince Gameplali, te vagy a Ros. Nem tudom ezt mire írta, csak egyszer rohadtul tetszett. Én is dolgozó ember vagyok, 2 munkahelyen havi 400 000-be vagyok, és szerintem arra költöm a pénzem, amire akarom. És ha nekem éppen egy ilyen telefonra van szükségem, akkor megveszem. Hát látod a lájkomat, én lájkoltam. Nem tudod elképzelni, mennyire büszke vagyok rád. Végre volt valaki, aki ezt leírta. Tehát Mr. Dark, őt ismerjük. Ez a te iPhone 6? Enter, kérdőjel. Mire szerintem a logikus válasz az volt, hogy nem, ez nem az én iPhone 6, ez a testvér iPhone 6S. Tekintve, hogy a videó a testvéremnek az iPhone 6S-ével vagy ről készült, nem pedig az én iPhone 6-omról, mivel nekem nincs. Mário visszatért, és itt egy picit lejjebb dolgozta azt az istentelen jó kedvemet, amit okozott az előzővel. Most nem azért, hogy szígyam, de az iPhone tényleg ad ki úgymond hibás termékeket a kezéből. Az Apple, nem az iPhone. Egy hete vettem az iPhone 7-em, és szoftverhibás. Nem utcáról vettem, hanem Vodafone-nál. Most viszem majd vissza, remélem gyorsan visszakapom. Most csalódtam bennük, hogy ennyi pénzet nem képesek hibátlan telefont gyártani. Apple és egy cég, emberek csinálták, gépek vannak ott, amiket emberek programoznak, és szoftverek vannak ott, amiket emberek írtak. Tehát mindennek megvan az esély arra, hogy elkúródjon. Megvan az esély annak, hogy defektes cuccot kapsz. Volt már olyan, hogy embereknek nem működött valamikor megvették, visszaviszed, kapsz ingyen másikat. Ez a lényeg ennek a garanciának. Tudod, hogy nem az van, mint régen, hogy kaptál valamit, hazavitted, kipróbáltad, hát ez szar, akkor vettél egy másikat. Nem, az van, hogy garancia, hazaviszed, kipróbálod, nem megy, visszaviszed és kapsz egy cserepéldányt, amivel hogy működni fog. És azt annyiszor játszod, amíg nem működik. Tehát ilyen szempontból jó, tény, tudom, szar érzés, amikor veszel valamit, és akkor az nem működik, de át kell látni a dolgot, hogy van ilyen. Tehát nem sok emberről hallottam, akivel ilyen történt, látjuk, hogy te vagy az egyik abból a kicsi százalékában az embereknek. Baranyai Bruno, de töltés közben nem lehet zenét hallgatni, ha nem vezeték nélküli fülhallgatót használsz. Ő megkapta a tapsot, mivel ez egy annyira igaz mondat, mintha azt mondta volna, hogy az ég kék. Egyébként lehet zenét hallgatni a telefonnak a külső hangszóróján, Hi-Fi rendszeren, bluetoothos fülhallgatón, illetve hogyha splitteled a lightningot, akkor bármilyen vezetékes fülhallgatón is rekt. G-Bettore, vagy fordítva, nem tudom. Royal Vodka háttérben mindig is tudtam, hogy alkesz vagy. Nem, én nem vagyok alkesz. Soha nem is voltam alkesz. Nem ittam én még nem. Nem azért tűnt az literes egyébként onnan, mert meg nem. Mi a fene, a gépemen befejeztük, viszont van még néhány csíki lementve nekem. És persze, hogy kikapcsolt valamikor a videó. Miért ne kapcsolt volna? Nem rég, mert még kicsit meleg a telefon. Ebbe a videóba ennyi fért bele, köszönöm szépen, hogy megtekintetted. Amennyiben tetszett, nyomj rá egy lájkot, hamarosan érkezik a következő rész. És amennyiben bármiféle kérdésed lenne, ilyen kis Q&A-szerűen, nyugodtan írj a kommentekbe, hogy majd egy későbbi epizódban a kérdésed megválaszolásra kerüljön. Köszönöm szépen, hogy megnézted a videót még egyszer, és következő videónál újra találkozunk, addig is legyetek jók és sziasztok!